Hát sziasztok, szeretnék bemutatkozni. Én vagyok Lakatos Transformer Mario, és én leszek az új YouTube sztár. Szeretném, hogyha mindenki feliratkozna rám, és nagyon sokan néznének. Mindenkinek mondom, hogy nagyon jól fogtok szórakozni. Mindig, minden nap, minden héten, minden hónapban, minden évben, minden 10 évben és szekő évben más külsővel fogok rendelkezni. És ez nem minden. Új ruháim lesznek, új kinézetem, új szemüvegek, új minden, új történetek. Fogok én mesélni az én családomról. Több 100 évre visszamenőleg mindent elmesélek. Ja, hogy nem vagytok rá kíváncsi? Hát én sem. Azt tudtátok, hogy győzik-e az német? Győzik, hely! Nem tudtátok? Hát basszus, pedig ez nyilvánvaló. Mert hogy az RTL Klub és a TV2 annyi szemetet nyom, hogy az egész családom azt nézi. Nagyon kemények, mindenki ott bambul, eszi a popcorn, megy a nagy agymosás. Tudjátok mit, én most mesélek valamit, ha mindenki hazamegy fáradtan és nem akar komoly dolgokról beszélgetni, hanem valami kis szart akar, ami röhöghet, hazamegy és ja, megnézem azt a seggfejt a interneten, a blablabla. Milyen? Kirögitek magatokat, és minden nap itt telik el. Elmentek az iskolába, vagy pedig elmentek dolgozni, hazamentek, és semmit nem csináltok, csak a net előtt ültök, a mobilt nyomkodjátok, és ennyi az életetek. És az igazságról lemaradtok, hogy nem ez az igazi élet, hanem tudjátok, hogy mi? Elmondom én nektek. Az az igazi élet, hogy elmész dolgozni a saját házadba, amit te kerestél meg. Elmész vidékre, akár kapálni, disznót tenyészteni, csirkéket, és már is nem vagy a multik fogságába. Nem gondoltatok rá? A fejlődés ott is megvan, lehet fejlődni, lehet több marhát, lehet több csirkét nevelni. Lehet takarítani a csukszaros kertedet, és a kis lépcsőn, amikor kimész reggel a teraszra, elcsúszol a csukszaron, bebeszod a fejedet, és meghalsz, és a hátsó kertbe eltemetnek. Hát igen, ennek is van egy kis problémája. De mivel ügyesek kellene elmesélni ezt az egészet, hát ezért mondjuk azt, hogy a nagy multik nekünk csak hátrányt csinálnak. Megveszed a Tesco-ba a szaros paprikát, paradicsomot, ami génkezelt, GMO-val, amit Spanyolországban találtak ki. A háttérhatalom, és most ilyenkor jön, hogy ne gyertek már az összeesküvésekkel. Igen, amit 10 évvel ezelőtt állítottak, meg 5 évvel ezelőtt, azok mind beigazolódtak. Ha nem, milyen érdekes. Egy csomó mindenre mondják, hogy ez hülyeség, a 80%, a 90% a hülyeség. Aztán mégis bebizonyosodik, hogy nem. Hát aztán mégsem. Hát a fekete vonat, jön a fekete vonat, fekete vonat. Akkor nézzünk az égre, milyen ronda az ég. És milyen volt a ti napotok ma? Fölnéztetek ti az égre? Hogy mi van fönn az égen? Hogy milyen szép kék az ég, és a faluból fölnézel, és mit látsz? Rengeteg repülőt. És a sok repülő
az beszarozza az egyet, az egész egy nagy szar lett. Néztetek már föl, hogy nem igazi csíkok azok az égen? Nem, azokat direkt csinálják. És most jön az, jaj, mondjad már, az a tűzoltó helikoptér, meg a tűzoltó repülő húzza a csíkot, és hogy ez normális, mert én 20-30 éves fölnéztem az égre, és ez normális volt, hogy... Ha testvérem, nézzél már oda föl, hát mik azok a csíkok? Ha meghal az egész 80 fős családunk, hát mi lesz akkor? Hát mi lesz? Hát ki szaporítja túl a szaporulatot? Hát ki fogja, ha meghal mindenki? Nem, hogy összefognánk magyarokkal, és közösen kiabrudálnánk ezt az elmúlt 30 évet, és megtiltani, hogy ilyeneket csináljanak. A gémos termékeket behozzanak, repülővel a chemtrailt húzzák, amiről már nagyon sokan tudnak, és be is bizonyosodott, hogy igaz. Rengeteg tüntetés van, csak az emberek leszarják, mert elmennek dolgozni, hazamennek, ez az én életem, csinálok egy gyereket, hadd szenvedjen ő is, úgy, mint én, vagy ő is le fogja szarni, és majd 10 000-ért dolgozik a Tesco-ba egy hónapba, mert hogy eljön annak is az ideje, hogy mindent le fognak csökkenteni Európába. Az közös Európai Unió, Eurázsiai Uniót akarnak létrehozni. Olyat, mint az Egyesült Amerikai Államok. Hát ott kicsit átmentem oroszba, de hát nézzük már nekem, hogyha Eurázsiai Unió létrejön, akkor az összes országban, ahol még nagy bér is van, mind le fog csökkenni egy szintre. A magyar bérek fognak nőni, de a külföldiek csökkenni. És 100 forintos órabérért fog mindenki dolgozni. És ezt nem viccből mondom, hanem komolyan. Azért kell így mondanom, mert ha én egy komoly ember lennék, akkor ezt nem tudnám így elmondani. Ezért kell viccesen, áruha magot elmondani az embereknek, hogy figyeljenek oda, mert győzik-e pokróccal és hanglejtéssel, hát figyelnek rájuk. Hogy mérgezve vannak az emberek. Hogy az innivalóba miket raknak bele. A sót 1950 és 1970 között elkezdték kicserélni, amik a boltokban vannak. Nátriumos sót elkezdték lecserélni káliumosra. És ez mit okoz? Szívrohamot. És a magyar termékekben rengeteg kálium van. Ezért van, hogy szív-érrendszeri és ilyesmikben meghalnak az emberek. Értitek, testvérek? Előfordul, hogy nem értitek, elmentek a boltba, megnézitek a sót, az ásványvizet, nátriumosat kell venni. Van olyan ásványvíz, ami fél literbe 3000-4000 milligramnyi nátrium van. Ezt tudjátok, milyen sok? Pótolja a szervezetetekbe az ásványi anyagokat. És nem lehet túl szaporodni nátriumból, mert kiizzadod. Káliumból viszont fölgyülemlik, és meghal, szívrohamod lesz. Elég gyorsan. Érted? Hát ma mindjárt 10 percnél fogunk tartani. És nem tudom, hogy megértitek a következő előadást, de legközelebb már nem én leszek itt, hanem Bohóc Matyi, Christopher a Bohóc, vagy bárki, vagy akár egy bűvész, vagy egy vasutas, egy cowboy, egy igazi amerikai.
értitek? De hát nem lehetek mindig itt, nem mondhatja mindig ugyanaz, mert akkor, hát ez biztos, megfizetett. Unokatestvérem, az unokaöcsém, az unokabátyád, mindenki el fog ide jönni, és mindig fog mesélni, és nem mindig ilyenről, hanem valamikor vicces is lesz, még hülyeség is lesz, de hát majd ez kiderül. És a Malar Krisztiánnak mondjátok, hogy fogjon le, mert akkora bazzeg, hogy a monitorban nem félne belőle a feje sem, mert hát mi ez? Hát fogjon le. Küldünk neki pénzt, ha lefogy. Zsérle szívásra küldünk. Sőt, befizetjük, és akkor biztos, hogy nem iszel kólára, meg cukorkára. És ezzel nem bántani akarom, hanem nézzen magára. Meg fog halni egy pár éven belül szívmegállásba. Még annyi nátriumot is vinne be a szervezetébe, hogy Lukin az apád vagyok. Lukin az apád. Lukin az apád. De nem. Nem fog lefogyni, hanem akkor lesz, mint a kis gömböc, és el fog gurulni, és egész Budapestet el fogja nyomni, mert Debrecenből legurul Budapestig, és borzasztó lesz. Abba fog meghalni az egész, amikor mondják, hogy egy meteorit jön a föld felé, akkor az a Molnár Krisztián lesz, és nem a Good Like. Jú. Na, szevasztok, és legközelebb más láthattok.